Mimit akartam nyelni. Jaj, ott már tök mindegy Jó. lett volna. Szerintem a van, coil pedig a headságéből mellettem. megyek, szóltak mindegy. Ó, Zolán, Oh-oh. baszki. Ez mi? Az a mimik. Oh-oh. Az a mimik. Ja! Ez úgy csinál, mintha ember lenne. Oh-oh. Az fasz. Várj, hogy Le lehet szólják. átnézni. Jó lesz. Ott az óriás De nem, ott, a mimikek ott vannak a hajóban. Most ott fognak Igen. kempelni. Most azt hiszi, hogy én vagyok. Figyelj. Vótolj, hogy menjünk, vótolj, hogy menjünk, vótolj, hogy menjünk. Az. Jó. Mondja, micsoda! Nem tudja! Nem tudja! Menj már, menj, nyomd be, nyomd be! Akkora! Nyomd be! Ez Jó. a Zolán, ez a Úristen! Let's go! Nagyon jó! Ez nagyon durva clutch volt. Kurva. És Pepe mimik volt nálam, úristen!